Sziasztok, én Mester06 vagyok, és megint beszeretnék mutatni egy ilyen online játékot, ez a Good Game Mafia, és hát egy ilyen bemutató videót, hogy mit lehet benne csinálni, azt szeretném most megcsinálni. Na hát akkor kezdjük ennél a tabletnél. Itt a feladatokat lehet csinálni. Nekem már csak 2 van, de az elején kaptok, azt hiszem 10 feladatot. Hogyha azokat megcsináljátok, kaptok érte aranyat, ami nagyon ritka, hát ami nagyon értékes, azt ne költsétek el, hanem azt inkább gyűjtögessétek. Hogyha látjátok, hogy nekem is kiírja itt már, hogy Miami, hogyha itt mindent megcsinálok már, akkor el tudok repülni majd Miamiba, és akkor ott is tudok majd feladatokat csinálni, meg minden. Ez a dosszié, vagy mi ez? Rámegyünk, ez a karakterünk. Hát én ez vagyok. Ezek a cuccaim. Hát én nemrég kezdtem 2 hete. Hogyha sokat játszotok, akkor jók lesztek. Hogyha nem, akkor el se kezdjétek. Akkor itt van ez a maffia fej. Ez a keresztapunk. És akkor itt, akkor itt van a szerencsegép. Ezt csak 8-astól tudtok, mert itt olyan, hogy $1000 tudsz egyet pörgetni, és hogyha kijön 3 ugyanolyan, annak az 50-szeresét, vagy 10-szeresét, vagy akárhányszorosát megkapod. Ez a csávó itt. Ennél lehet venni ilyen energia újratöltést, 125 arany-rúdért, de hogyha letelik az energiátok, akkor nem ajánlatos, mert hát akkor védelmi pénzre el kell küldeni. Na, ez a csaj, ez a védelmi pénz. Óránként 1000-et kapsz, 10 órás munkák vannak, azt elvégzett, kapsz 10.100-at. Na, és itt ez a 3 ember, ezeknél, ez a szín, ennél is lehet feladatot, általában ezt szokta adni a dolgokat. Akkor itt van a Vincenzo, ez szokta a legtöbb pénzt adni mindig, és itt van a barátnője, hát az meg, hát hogyha úgy van, akkor ad, de nem sok mindent. Akkor itt van a párbaj. Én akkor meg is támadok nektek, mondjuk. Hát most nem fogok, mert pénzbe kerül. Na, a survival az olyan, hogy rámész a kezdésre, és akkor ezt végig kell vinned 30-ig. Hogyha végigviszed 30-ig, akkor jó vagy, mert 5-ig nagyon egyszerű, meg is mutatom. Rámegyek, kihoz itt engem bal oldalt, a többieket meg itt fogja kihozni. Ide bejön egy nő, és akkor átugrás, és itt ezeket át kell ugrani, hogyha nem akarjátok végignézni. Mondjuk én általában úgy át szoktam ugrani, mert inkább csak időtöltés, mert hogyha nagyon siettek, akkor, és kell pénzek, akkor gyorsan bejöttök szúrőalba, ezt az első 5-öt leveritek, aztán azt hiszem kaptok 1000-et, hogyha jól tudom, mindjárt kiderül, nem csak 324-et, akkor itt lerendben, és akkor, na, ez is csak 8-as szinttől van, ez a banda háború. Itt az egész világon, mi most New Yorkba kezdjük, nekem ez a 2 terület van meg, itt már a 4-nél tartok, itt a 0-ásnál. Most akkor rámegyek a 4-re, rámegyek, és akkor, hogyha rámentél, akkor itt vannak emberek.
Én ezt az alsó 4-et már kivégeztem. Nekem jön a 18-as, de én még csak 17-es vagyok, és nem tudom legyőzni. Aztán a főellenség itt ebben a részben a 40-es. Én már másik karakteremen ezt is legyőztem, de nem volt a legegyszerűbb, de megvolt. Akkor jön ez a 3 töltény, erre rámész, és ez a bolt. Az első oldalon, itt mindig ilyen fegyverszerűséget, védelmi páncélt, kisegítőt lehet venni. Itt a második oldalon a használatási tárgyak. Hát itt általában ilyen dinamitot, meg erőt lehet venni, meg töltényt, meg shotgun töltényt, de ilyen aranyból soha ne vegyetek, mert hogyha nincs sok, akkor tartalékolj. Hát ezen az oldalon ezeken ilyen gyógyulási cuccokat lehet venni. Látjátok, nekem is itt van 2 ilyen gyógyulásim. Itt ilyen extra töltényt tudsz venni. És akkor itt van ez a hamburger. Erre rámegyünk. Na. Rámegyünk. És itt be lehet hozzatni, hogy ilyen autót, meg ilyesmit lehet venni. Én már ma vettem kígyót, ilyen baseballos embert, meg ezt, és ezek támadó erőt adnak, keményítést, minden jóságot. Na, itt van ez a 3 fej, ez a családod. Én egy 104. családban vagyok. Hogyha nem vagy még családban, akkor csak 15-ös szinttől tudsz elkezdeni családot, és hogyha be akarsz lépni, akkor már nyugodtan 1-estől, hogyha van barátod és van családja, akkor 1-estől nagyon nyugodtan be tudsz lépni. Itt vannak harcok, nekem is itt van ez a Polystars, azok ellen fogunk harcolni, és akkor fogja csak engedélyezni a családot, hogyha van 625 aranyrudad, akkor tudsz egy családot alapítani, de mondjuk nem a legjobb ötlet, én azt ajánlom, hogy lépjetek be egy családba, mert hogyha csináltok egy családot, az a csomó pénz elmegy. Akkor itt vannak ezek a legjobbak. Én gangster 4-esen vagyok, szóval 4-es világ, és itt van az első 3 ember. Hát ez kockul vagy 6 éve ezen a játékon. És akkor mindjárt behozza a cuccait. Nagyon durván néz ki. Na, hát így néz ki ez a csávó. Olyan fegyverei vannak, mint az állat. Na, ilyen kék csokit, ilyet tudtok szerezni a Survivalba, hogyha végigviszitek, ilyen erőszeletet kaptok, és hát ezt nem muszáj megenni, hogyha eladod, kapsz érte 4000-et, de nem a legelőnyösebb eladni. Hát én azt ajánlom, ne adjátok el. Hát én a klubomban, az Indian Warriors-ban vagyok, itt csomó embert meg tudok támadni, mert hogyha véletlenül elveszteném, akkor barátok segítenek, azok megölik. Itt vannak a nagyobbak, itt meg a kisebbek. És hát, hogyha megölsz magadnál két szinttel nagyobbat, akkor már tudod, hogy nagyon erős vagy. Hát és annak örülni kell. Hát én ennyit szerettem volna ebben a videóban, hogyha tetszik sub, hogyha nem, akkor dislike, de remélem tetszeni fog. Hát és hát ennyi. Sziasztok!